A Magyarság Kicsi Nagykövet program Baranya megyei eredményhirdetését és díjátadóját tartották meg Pécsett. A gyerekek a megyeházán vehették át ajándékaikat. A Villányi Radnai Gyula lett Baranya Kicsi Nagykövete. Ő betegség miatt online kapcsolaton keresztül vett részt az eseményen, így a kicsi attasék meséltek tapasztalataikról. Az első fordulóban online csatákat kellett vívni más emberekkel, a második fordulóban vagy egy videót, vagy egy PPT-t kellett készíteni a megyédről. Én a videót választottam, a harmadik fordulóba pedig egy online ilyen meetingen kellett részt venni, ahol kellett írni egy mesét, és magadról pár mondatot elmondani. Azért jelentkeztem, mert hát kíváncsi voltam, hogy milyen lesz, nem hittem, hogy megnyerem, de hát most mégis. Első feladatban, már is felejtettem, mi volt. Aztán egy videót, vagy egy PPT-t kellett, vagy a másikban, nem tudom. És utána volt ez a videóhívás, amiben másokkal kellett versenyezni, hogy miért lennék jó nagy kis nagykövet. Tetszett, ilyen izgalmasnak tűnt, ugye, meg ilyenek, és hát döntőtől pedig nem tudom. Szeretnéd esetleg megnyerni? Igen. A verseny célja segíteni a diákok önfejlesztését, kreativitását, tehetségük kibontakoztatását, hogy sikerélményre és elismerésre tegyenek szert, motiváltabbak legyenek a tanulásban, és büszkék legyenek magukra, származásukra. Több százan jelentkeztek a megmérettetésre, akik szűkebb, tágabb lakóhelyükkel kapcsolatos ismereteikről adtak számot. 10-12 éves baranyai fiatalokat szerettünk volna megszólítani. Ezek a fiatalok három fordulón keresztül mérhették össze a tudásukat. Többek között olyan kérdésekre kellett válaszolni, mint a megyenek az értékei, helyi értékekre kérdeztünk rá, megyei példaképekre, Baranyát jellemző természeti értékekre. Elhangzott, hogy a megyei fordulót jövőre is szeretnék megtartani. A most győztes diákok az országos versenyen fogják képviselni Baranya megyét.